Itt az apró pénz a visszajáró. Jó. Merre menjünk fürödni? Menjünk, Hát, menjünk a szállodánkba fürödni együtt? Hazafele kéne menni, nem? Hazafele, merre is van a haza? Jobbra, balra? Hát valahogy balra ottan. Hát neked balra, nekem jobbra, oké. Neked jobbra? Úgy. Attól függ, honnan nézed. Thank you so much. Relativitás elmélet. Isten mit mondod? Várjál, egyenlősen se jön így. Asimov meg azt mondta, hogy... Tartsad rá, nem. Jó. Hát, ha meg ilyet, nem ilyet meg, nem olyan fából farasztál. Visszaeleinted, hogy ne vegyed, ne kamerázzál? Azt mondta. Még rám szólt. Úgy, mint a repülőtéren. Te nem érted, hogy nem lehet kamerázni? Nem érted tisztán, hogy nem érted? No clear, understand? No, no. You know clear, understand? Nick festék? Nincs festék. Nincs festék. Nincs a festék. Nincs. Csak lemosható. A postafiatalt légy szíves, a Jó. postahivatalt vedd már, hogy ez a postahivatal Madére. Ahol miért lakik? Funcsába a postahivatal. És gramra adják a bélyeget. Hölgyeim és uraim, ladies and gentlemen, is it Funchal in capital? Rendesen mondjad nekem. Funchal in Madeira capital. This is post. Office. Ez a postahivatal, mondjam már magyarul. Na, menjünk fel. Olyan nincsen. Szöveget veszed hátul, mi? Veszem hát. Nem mondtál pedig. Dehogy nem. Azért itt is élnek, meg dolgoznak, Life nem? is life. Erről szól a történet. Ó, valami finom illatot érzek, jó ember. Hol te? Itt érzed? Itt a gyík, itt szalad -e. A gyíkot érzed? Na megyünk, mire fürödni kell, nem? Legközelebb idejünk hamizni, nem? Fish and chips. Hallok mi? Yes? Yes. De egész a szobanyitásig megyél Ó, mindent, jó. oké? Barátnőthöz nem megyünk be? A recepciót minden, mi? Barátnőthöz nem megyünk be? Nem, mert ha megvettük a hegyet. A recepciót mindent vegyél már fel, oké? Nagyon foglalt, most beszélget. Gyere, mindent vegyél, míg kirenyitom az ajtót. De az ajtót tartsad, mert itt foglalt vagyok, bizi. Megérkeztünk. Mi a szálloda vagyunk? Mi a hotel címe? Majd elmondom neki. Hotel Pride? Nem jut eszembe, mi? Dorázó. Mi? Dorázó. Dorázos Florizó. Florizó. Itt vagyunk, hölgyeim és uraim, Így a van. recepció. Amúgy szavaztok. Szavazz már. Mentek valahol? Itt vagyok én is. Hello. Vegyél mindent a lépcsőig. Minden. Még a ajtóig. Minden. Csak már lehet a hetediket nyomom meg a hatodik helyet. Nem voltál te ilyen. Közben majd megkeresem. Hello! Oké, sir. Kinek kapcsolod a gép? Távkapcsoló van rajta. Hát azért nyomjon meg az egyes, nem? Mert annyi kezem nincs. Melyiket kell megnyomni? Az egyes? Hatos. Bassz meg az egyes, hát kinyitom. Ne idegesítsél. Hatos nyomom meg. Nem jó ez a lift, nem? Nem német vagy mi. Lifting size. Az meg a hetes nyomtam meg, nem mindegy. No. Na, megjöttünk, azért konzultáljál már valamit az angolokkal. Ja, Mit üzensz az angoloknak? Hát azt üzenem, hogy kapják meg. Nem voltál te ilyen azért. Dehogy nem, csak még ők nem tudják. Ötödiken mondjuk, ott még ők nem figyelek. Az meg az ötödiket nyomtam, hatodikra kell menni, várjál. Még egyet nyomok tovább, oké? Már nem, itt elszédülök, hogy nem kell furkolódni. Na figyelj, most az meg visszamegy, lefelé megyünk. Ne idegesítsél. Az 54-en, most megint megyünk. Várjál, megpasszírozom, és akkor felnyomom vissza. Az a alámgomb. Alágomb? Hát ez már ügyebb az még, lejött az első. Hatos nyom meg, itt van, nézed ott. Jó Isten, áldjon meg.
Ilyen felvételeket még visszanézni, majd oda a liftre menjél, ma hanyadikon vagyunk. Mit már rá? 6-oson mondjuk? Sex. Six, nem sex. Sex floor. Oké, mondd. Na várjál, megkeresem a kapukulcsot. Akkor hanyadikon lakunk? Állítólag 603-as szoba. 603-asban van. Ekkora magas van. És 603. És megkeresem a kulcsot? Olyan is van? Akkor a lakosztályba bemehetünk, hogy mi a fasz? Én nem tudom, nem. Ez nem is ide nyílik, az. Hello! Szevasz, Feri. Na, várjuk! Ott járt itt valaki? Na, megérkeztünk a lakosztályunkba. Hol megyünk? Hát szerintem előre a én lakosztályomba. A te lakosztályodba jövünk fel. Te itt valaki elhúzta függönyöket. Ladies and gentlemen! Gyere ki, vedd fel a tengerpartot. Valaki elhúzta a függönyöket, jó? Na hát miért a takarítónő, baszki? Hát jött takarítani. Ladies and gentlemen, ez a mi szállodák. Megyünk mindjárt csobbanni. Oda fogunk menni csobbanni. Rávetíteni. Mutassál, hogy hova mutassak én. Megyünk rögtön, már annak mindjárt oda. Jaj, de szép. Exactly? Igen, most sem kód tetszik kifele napozni. Disztingváljál. Nem mond disztingválok, ha jól vannak. Fehérből ott. Hipó? Ott a hipó? A hipó reklámot fekszik. Nem a hipó, hanem a hipó reklám. Köszönöm szépen a felvételt. Ez alatt nagyon jó volt, megyünk holnap a Santa Mariára kicsit. Libegünk a tengerfenéken, most lemegyünk, úszunk, megéltünk előtte valamit fel? Hát szerintem nem lenne egy hátán. Jó, oké, kösz szépen. Konyec. Kapcsold már ki, mert olyan szomjas vagyok. Konyec filma. Konyec filma.